László Róbert a vendégem, jó estét kívánok, üdvözlöm. Jó estét kívánok. Na hát erre mondhatjuk ugye, hogy aranymandátum, ezt mert talán valahol olvastam is, sajnos nem én találtam ki, de ez egy találó kifejezés, nem? Hát attól függ, mit értünk alatta, de... Hát a kétharmad megdöntésének az egyetlen lehetősége, most mindenki így fogja fel, tehát ez a mandátum lesz az, amivel a kétharmados többség fuss. A világért se akarom kisebbíteni a választásnak a tétjét, de megítélésem szerint nem a kétharmad miatt annyira érdekes. Lehet, hogy az ellenzéki pártok ezt érthetően a kampányuknak a kulcselemévé teszik, és joggal teszik. De az, hogy most meg lesz a kétharmad a parlamentben, vagy sem, úgy már mint azokhoz a törvényekhez, ahol az összes képviselő kétharmada szükséges, hát az tényleg annyira minimális. A Fidesz azért, amit akart az elmúlt négy évben, tényleg véghez vitt. Az elmúlt négy évben a kétharmados törvények nagy része az már megvolt. Igen, a legtöbb kétharmados törvényt pedig elég a jelenlévő képviselő kétharmadával módosítani, úgyhogy nagyon ritkán van az, amikor erre tényleg szükség lesz, de lesz ilyen helyzet nagy valószínűséggel a következő három évben is, de nem hiszem, hogy emiatt olyan nagy a tétje ennek a választásnak, sokkal inkább szimbolikus jelentősége van, hogy inkább azt mondanám, hogy politikai jelentősége van, mert hogyha egy ilyen kerületben, ahol azért tényleg mindig a jobboldali pártok szerepeltek jobban, ott a Fidesz esetleg veszíteni tudna, hát az elindíthat maga után egy komolyabb politikai lavinát. Tehát ez sokkal inkább emiatt nem tudom, fontos. Mindenesetre még novemberi elemzése a Political Capitalnek az már arról szólt adatokkal, hogy tehát ez egy olyan biztos bástyája a Fidesznek. Tehát, hogy itt Navracsics Tibor személye, politikai habitusa, minden, tehát minden akkora súlya van ennek a kerületnek, a választókerületnek, hogy itt gyakorlatilag bebetonozta magát már a Fidesz. Tehát, hogy nem csak, hogy egyszerűen egy időközin a Fidesz legyőzné valaki, és az egy kormánynak egy hármas választási győzelem után egy éven belül egy nagy pofon lehet, hanem egy olyan helyen győzi le, ha legyőzi valaki, ami egy tuti biztos befutó fideszes hely volt. Igen, pont emiatt mondom azt, hogy ezért fontos a politikai jelentősége, és nem a közjogi jelentősége jelentős, de hát ettől még egyébként még ma is a Fidesz számít messze a legesélyesebbnek a február 22-i választáson. Mindenesetre önmagában az, hogy ez már nem nevezhető annyira tutinak, mint néhány hónappal ezelőtt tűnt. Azóta ugye sok minden történt, például a Fidesznek a népszerűsége országosan nagyon-nagyon látványosan elkezdett csökkenni. Illetve volt egy újpesti időközi választás is, és az MSZP jelöltje ott 14 év óta először nyerni tudott. Mármint nem ott, hanem 14 év után történt meg először, hogy országgyűlési időközi választáson ne a Fidesz jelöltje nyert volna. Ez mindenképpen egy új helyzet, és ez Veszprémet is új színben tünteti fel. Készült kimondottan veszprémi közvéleménykutatás, mert nem láttam, nem még korábban a Republikonnak volt, még decemberben kihoztak egyet, de szerintem most lesz igazán érdekes, amikor már a jelölteket, tényleg a hivatalossá vált jelölteket lehet ismerni. A január végi, február elejé mérések lesznek az igazán érdekesek. Hát meg maga a választás nyilván, majd február 23-án már sokkal okosabbak leszünk. 26 jelölt kérte a nyilvántartásba vételét a bizonyos Veszprém megyei egyes számú országgyűlési egyéni választókerületben a mai határidőig. Hát a 26 jelölt, hogyha mind megmarad, mert most tehát nyilván tartásba vették őket, de gondolom, hogy még lehetnek kevesebben, többen már biztos, nem? Igen. De hát a 26, ha csak 20 marad, akkor is hát egymás elől fogják a szavazókat elhalászni, nem? Hát valószínűleg ez a politikai számítás húzódott meg a Fideszben akkor, amikor meghozták az új jelöltállítási rendszert együtt az új kampányfinanszírozási rendszerrel, hogy minél többen ringbe tudjanak szállni, minél könnyebben, és nem győzöm hangsúlyozni, hogy az, hogy önmagában többen vannak, és könnyebb elindulni, ez nem probléma, sőt, az volt a nagyon nagy probléma, hogy 20 éven át nagyon nehéz volt ringbe szállni. Nem itt van a gond ott van, hogy még mindig a visszaélésre épül a rendszer, és még mindig a pártok kezelik a választók adatait, nyilvánvalóan másolják is egymás személyes adatait, mint ahogy ez már bebizonyosodott egy esetben, és több ügy még egyébként vizsgálat is van ezzel kapcsolatban. Nyomozás. Igen, a nyomozati szakaszban vagyunk, a Terézvárosi esetügyében, de már a Kisgazda meg a Mi Év közös jelöltje esetén már ítélet is született. Tehát most már tényleg nem csak a levegővel beszélünk, hanem teljesen nyilvánvaló az, hogy amitől tartani lehetett, az be is következett. Hogy most Veszprémben hány ilyen másolt ív volt, azt jelen pillanatban nem tudhatjuk, csak gyanakodhatunk. Nekem egy dolog tűnt fel egyébként, amire talán kevésbé lehetett számítani, hogy 26 jelöltből 16 független.
Tehát nem is az van, hogy most 26 féle párt új kamuformáció tűnt fel, hanem a független jelölteknek a száma harapózott el, és ez legalábbis felveti annak a gyanúját, hogy itt most arról van szó, hogy a Fidesznek a legfőbb ellenfele az nem pártszínek beindul, hanem függetlenként szárring be, és talán ez motiválhatta azt, hogy egyre több független jelölt szárring be mellette is, így aztán talán nem a pártos jelöltek vannak sokan, hanem a kevésbé elkötelezett szavazók, azok majd bizonytalanul keresik, hogy melyik független jelölt is volt. Melyik a függetlenebb a függetlenek között? Így van. Hát 16 közül nehéz lesz majd. Én egy sokkal függetlenebb vagyok, mint a 13., én meg még a 12-nél is függetlenebb vagyok. Szóval, hogy egy kicsit nehéz lesz így valóban a választókat meggyőzni, de könnyebb lesz összekavarni, keverni. Valószínűleg viszont kiesnek egy páran még, tehát nem hiszem, hogy 26 a vége. Hát majd meglátjuk, de hogyha most 16, azzal tudunk most még csak számolni, amit ma tudunk. Tehát a 16 független jelölt van, azért azt tudjuk, hogy függetleneket pártok támogatnak. Tehát így azért könnyebb lesz majd beazonosítani, hogy tudod, ő az, akit a szozdemek támogatnak. Tudod, ő az, akit több parlamenti párt is, az MSZP és a DK és a liberálisok is támogatnak. Tehát, vagy az együtt is. Tehát, hogy így csak beazonosítják majd a választók, nem a jelölteket? Hát ez most már a jelöltek kampányán fog múlni, hogy ezt valóban meg tudják-e ismertetni magukat kellőképpen ahhoz, hogy be is tudják azonosítani a választók, hogy akkor melyik jelölt mögött kiáll valójában. Igen, ezt tudni lehet, hogy Kéz Zoltán támogatja az előbb felsorolt jó néhány formáció. Ami engem meglepett, hogy Karancsi Tibor, aki teljesen nyíltan a Szocdem pártnak a jelöltje, most függetlenként szállt ringbe. Ez is elgondolkodtatott, amikor tehát nem csak a 16-os szám, hogy 16 független jelölt van, hanem azért Smukkandor, hát nem tudom, hogy hány hely van még az országban, hogy ne indult volna el, mindig elindul, ahol választás van, de általában a saját pártja színeiben. Ez egy új fejlemény, hogy a Szocdem párt jelöltje most függetlenként indul el. De azt mondta Karancsi Tibor, amikor én ezt kérdeztem tőle, hogy ő ugye Szocdem volt, de azért független most, mert hogy közben van a korrupcióellenes bizottság, vagy micsoda, szövetség, nem bizottság, szövetség, tehát amit létrehoztak, és akkor tehát, hogy azt nem párt alapon hozták létre, és akkor ő most így a korrupció ellen küzd, és nagyon örül, hogy egyébként az általa, vagy mindig is szimpatizált a szozdemekkel, és hogy most ők meg beállnak mögé, de nem, tehát, hogy ezért nem szóz, nem párt jelölt, hanem független, mert most egy ilyen, hát ilyen forradalmi harcot vív éppen. Ezt nem is vitatom, természetesen lehet egy ilyen indok is a dolog mögött, csak arra utaltam, hogy azért elég sok olyan formáció van, akik elindultak az ország gyűlési választáson is, az önkormányzati már sokkal kisebb hévvel egyébként, azok ezen formációk közül most viszonylag kevesen jelentek meg saját logó alatt, és én látok összefüggést ez a jelenség és a között, hogy a Fidesznek a fő kihívója most nem párt színekben indul el. Igazából akkor ezzel azt mondja, hogy akár kamupártként, akár nem kamupártként, hanem függetlenként lehetnek olyan törekvések, hogy gyengítsék a legnagyobb ellenzéki pártok által támogatott szintén független jelöltet? Természetesen igen. Tehát nem véletlen, hogy most mondjuk az Együtt 2014 nevű egyértelműen kamuformáció, az annak akkor volt vonzereje, nem véletlenül akkor vetették ezt be, amikor még ezen a néven egy egészen más párt akart elindulni. Most már róluk nem hallottunk semmit, az önkormányzati választáson el sem indultak. Most már mások az erőviszonyok, mások a brendek, más az, amivel azonosítják az adott pillanatban az esélyes jelöltet, és most éppen a független jelöltekből van sok, ez szerintem nem a véletlennek a műve. Tehát, hogy itt most nincs az Együtt 2014. Nem, ezt mondom, hogy ez most nincs. Igen, tehát az Együtt 2014 elindítása akkor volt érdekes, amikor az a név még futott, és amikor még azt lehetett hinni, hogy esetleg önálló listán indulnának el, akkor még ugye úgy nézett ki, hogy a baloldali pártok külön listán indulnak, amikor ezt a kamuformációt is bejelentették. Most ők nem szerepelnek, hiszen most nem ez az ellenfél. Hát érdekes lesz ez a február 22-e. Köszönöm szépen, hogy itt volt.